több mint 150 programmal várják az érdeklődőket, elkezdődött az idei POSZT. Afrika konferencia az egyetemen, afrotánc és dobsó is lesz. A pécsiek a városban szeretnék tartani a csontvári képeket, eddig 2077 aláírást gyűjtöttek össze. Köszöntöm a nézőket, önök a Pécs TV híradóját látják június 9-én, csütörtökön, tartsanak velünk. Piros Ildikó Kossuth és Jászai Mari díjas színésznő közreműködésével megnyitották a Pécsi Országos Színházi Találkozót. A június 18-áig tartó rendezvény több mint 150 programmal várja az érdeklődőket. Szokás szerint a POSZT versenyprogramjának a Pécsi Nemzeti Színház ad otthont, a kísérő programoknak pedig a Kodály Központ és a Zsolnai Negyed. Örömmel jelenthetem, hogy a tavalyi 60,5 millió helyén most már 65,5 millió forint az állami támogatás, és ezt meghaladó mértékben természetesen a város is ott áll a POSZT mögött. És azt is mondtuk tavaly, hogy nincs ez így rendjén, hogy a nagy művészeti kulturális fesztiváljaink sokszor utolsó pillanatban tudják meg, hogy miből gazdálkodhatnak. Itt az ideje, hogy a kormányzat a megbecsült, magas presztízsű kulturális fesztiváloknak egy külön költségvetési sort állítson. Örömmel jelentem, hogy a magyar költségvetés történetében először egy 250 millió forintos vidéki fesztivál keret rendelkezésünkre áll, és ebből a legmagasabban támogatott fesztiválok között ott szerepel a POSZT. Még egy bejelenteni való van. A jövő hétfőn elfogadandó 2017. évi költségvetési törvényben ez a vidéki 250 milliós fesztiválkeret megduplázódik, és fél milliárd forint fog rendelkezésre állni. Az idei pedagógus napon a Pécsi Tudományegyetem 4 oktatója is rangos kitüntetésben részesült. Kiemelkedő oktató nevelőmunkája, életpályája, a pedagógus élethivatás melletti elkötelezettsége elismeréseként Eötvös József díjat vehetett át dr. Lakatos Szilvia, a Bölcsészettudományi Kar Neveléstudományi Intézetének egyetemi adjunktusa. Kiemelkedő hatású oktatási, nevelési, gyógypedagógiai munkájáért, valamint a pedagógiai gyakorlatot segítő kiemelkedő tudományos tevékenysége elismeréseként Apácai Csere János díjjal jutalmazták dr. Orbán Jolánt, a Bölcsészettudományi Kar egyetemi tanárát. A felsőoktatás területén végzett kiemelkedő oktatási, kutatási és nevelési munkájáért, illetve iskolateremtő, nemzetközi szinten is elismert tevékenységéért Szent Györgyi Albert díjat vehetett át dr. Fellinger Attila, a Természettudományi Kar egyetemi tanára, valamint dr. Szekeres Júlia, a Klinikai Központ egyetemi tanára. Vendégem a stúdióban dr. Orbán Jolán, a Pécsi Tudományegyetem Bölcsészettudományi Karának egyetemi tanára. Üdvözlöm itt nálunk a stúdióban. Jó napot kívánok! Először is gratulálunk ehhez az apácai díjhoz. Amikor átvette a díjat, mire gondolt, hogy minek köszön, vagy kiknek köszönhető ez a díj? Természetesen elsősorban a hallgatóimra, tanítványaimra gondoltam, és ezt magamban megfogalmaztam ott az átvételkor, hogy a tanítvány teszi a tanárát, hogy nem mondjam azt a mesterét természetesen. Tehát azt gondolom, hogy ez a díj kifejezetten azoknak szól, akik a tanításba örömüket lelik, és én ezt egyértelműen mondhatom, hogy én azok közé tartozom, akik nagyon szeretnek tanítani. Modellirodalom tanszéken tanít. Mennyire érdekli a mai fiatalokat az irodalom? Akik hozzánk jelentkeznek az egyetemre, őket érdekli. Természetesen azt gondolom, hogy sokkal többeket is érdekel, csak nem mindenki választja a magyar irodalmat. Ebben a pillanatban a magyar irodalom világszínvonalú, tehát ezért gondolom azt, hogy a hallgatókat nem véletlenül érdekli ennyire mindaz, ami történik az irodalomban és az irodalom életben. Mi az, amivel most foglalkozik? Ugye véget ér most már ez a szemeszter is, most egy kicsit tud a könyveivel is foglalkozni. Mind dolgozik most? Én első pillanattól kezdve Jacques Derrida filozófiájával foglalkoztam, a dekonstrukcióval, és most ebben a témakörben szeretnék befejezni 2 könyvet, amelyeket már azért hosszú éveken keresztül készítettem elő, illetve vannak folyamatosan tanulmányok, amelyeket határidőre készítünk el, azt jelenti, hogy akkor az őszi időszakra ezeket már publikáció készre készítjük el. Hogyan kapcsolódik a filozófia, az irodalom, akár a képzőművészetek, bármely más szakterület egymáshoz? Ezek a területek nagyon egymásra utaltak, tehát azt gondolom, hogy nincs filozófia képzőművészet nélkül, sem képzőművészet és irodalom nincs meg egymás nélkül, tehát azt gondolom, hogy ahhoz, hogy ez a kritikai attitűd, amely a mai napi szükséges a társadalomba, akár az irodalmi életbe, akár a mindennapi életbe, az pontosan az irodalomnak, a filozófiának, a képzőművészetnek az egymáshoz való viszonya alapján működtethető, és ezért fontos
az, hogy mindannyian tanuljunk, ne csak a bölcsészek, természetesen filozófiát. És irodalom elmélet sem ártana, de a filozófián belül természetesen ezt is meg tudjuk tenni. Amióta ön a pályán van, mi változott? Most a modern irodalom tanszéken egyáltalán maga a tanítás módszere mennyiben változott? Én 25 éve vagyok a pályán, mondhatom, szinte napra készen, és ez alatt az idő alatt azt gondolom, hogy ez természetesen történelmileg is sorsfordító időszak volt, de ami a szűkebb értelemben a pályánkat illeti, ebből a szempontból az új média előretörése, a digitális kultúrának a megjelenése, ez egy olyan kérdés, amelyre oda kell figyelnünk, és a hallgatókkal együtt dolgozva természetesen olyan módszereket próbálunk kidolgozni, amely segíti őket is, meg nyilván a fiatalabb generációt is abban, hogy kritikai távolság tartással tudják kezelni és értékelni mindazt, ami körülöttünk történik. Ugye az ön férje is hasonló területen dolgozik, filozófiával. Miben tudják egymást segíteni? Mi első pillanattól kezdve együtt dolgoztunk, tehát ez egy nagyon fontos mozzanat mind az én pályában, és gondolom az ő pályán is, mivel egymáshoz közel van a filozófia és irodalom, ezért nagyon sok diszkusziónk van természetesen ezekről a kérdésekről, kezdve a görögöktől egészen a kortárs filozófiáig, és olvassuk is a nyugati folyóiratokat, nyugati szakkönyveket, tehát próbálunk napra készek lenni, és segíteni egymást a közös munkánkba, és vannak közös hallgatóink is, tehát őket is próbáljuk segíteni. A Pécsi Tudományegyetemen kívül hol tanított még? Tanítottam egy évet Kolozsváron vendégtanárként, tanítottam korábban az ELTE-n, tartottam előadásokat külföldön, belföldön, tehát nagyon sok helyen tanítottam már a világban. Ugye a nézők biztosan tudják, hogy Boros Misi édesanyja, mennyire tudja Misit a pedagógia, az irodalom, a filozófia irányába nevelni, vagy... Szerencsére mindkét fiunk, Dani és Misi is kezdetektől fogva, tehát egész kisgyermekük koruk óta fogékonyak voltak a humántudományokra. Tehát Dani most a reál, illetve a kémia irányába mozdult, Misi a zene irányába, de nagyon sokat olvastunk kicsi koruk óta, nagyon sok filmet nézünk közösen, nagyon sok könyvet megbeszélünk a mai napig is, úgyhogy remélem, hogy ez a fajta nyitottság és kíváncsiság, amik bennük megvan a filozófia és az elmélet iránt, ez a későbbiekben is jellemezni fogja az életüket, bármilyen pályát is választanak. Tehát akkor mondjuk, ha bármelyikőjük is erre a pályára szeretne lépni, akkor nem fogják eltiltani tőle. Egyáltalán nem, sőt, örülünk neki, hogyha része lesz az életüknek a filozófia és az irodalom. Lesz-e most egy kis pihenés a nyári szünetben? Igen, nyáron mindig természetesen már hétfőtől kezdve, mert most fejezzük be a fél évet, olvassuk az utolsó dolgozatokat, adjuk az utolsó jegyeket, ezt követően pedig kezdjük a szövegeinket, könyveinket írni, de mivel hobbink a munkánk, ezért tulajdonképpen ez pihenésnek is számít, de nyáron el szoktunk menni a szüleimhez Erdélybe, tehát ott van egy augusztus erre a célra fordítjuk, és otthon természetesen azért a pihenésre is van időnk. Én köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat, még egyszer gratulálok kollégáim nevében is ehhez a díjhoz, és akkor most már jó pihenést, illetve a két könyvhöz jó munkát kívánok. Köszönöm szépen a meghívást! Megszületett a bérmegállapodás az egészségügyben, jelentette be az Emberi Erőforrások minisztere csütörtök délelőtt Budapesten tartott sajtótájékoztatóján. Ez csaknem 100 000 egészségügyben dolgozót érint. A szakorvosok és kórházi szakgyógyszerészek alapbére idén szeptember 1-től bruttó 107 000, 2017. november 1-től pedig bruttó 100 000 forinttal nő. A rezidensek alapbére jövő novembertől 50 000 forinttal emelkedik. A szakdolgozóknál szeptembertől új bértáblát vezetnek be. Idén átlagosan 26,5%-kal nő az alapbér, jövő novembertől 12%-kal, 2018 novemberében és 2019 novemberében pedig 8,8%-kal. Ez azt jelenti a miniszter szerint, hogy 2012 és 2019 között több lépcsőben és differenciáltan csaknem megduplázódik az egészségügyi szakdolgozók bére. Idén negyedik alkalommal szervezik meg a Nemzetközi Afrika Konferenciát. A rendezvényt a Pécsi Tudományegyetem Bölcsészettudományi Kar politikatudományi és nemzetközi tanulmányok tanszéke mellett, de egyetemközi szervezetként működő Afrika Kutatóközpont még 2010-ben indította útjára. A kísérő kulturális programok során az érdeklődők megismerkedhetnek az afrotánccal, valamint nyugat-afrikai tánc és dobsót tekinthetnek meg ingyen.
A 4. Pécsi Nemzetközi Afrika Tanulmányok Konferenciát Suha György miniszteri biztos nyitotta meg. A pécsi konferenciát rendkívül fontosnak tartja, ugyanis ez a program a kelet-közép-európai térség egyik vezető szakmai eseménye, az afrikanisztika és a térségi tanulmányok területén. Egy egyetem erejét, sokszínűségét az mutatja, hogy képes olyan ügyekben is kutatást végezni, konferenciát tartani, mint ez a mostani, ami látszólag nem szorosan függ össze a mindennapi életünkkel, mondja Páva Zsolt polgármester. A utóbbi egy év vagy másfél mutatott rá arra, hogyha nem figyelünk oda, hogy milyen folyamatok zajlanak, társadalmi folyamatok, egyéb folyamatok, akár távoli pontokon a világ más részein, az bizony okozhat nagyon kellemetlen meglepetések, és csak finoman fejeztem ki a helyzetet, ami kialakult ugye az elmúlt évben, a migrációra gondolok természetesen. Tehát érdemes feltárni azt, hogy mi folyik tőlünk távoli helyeken, milyen folyamatok indulnak el, milyen hatása lett az Magyarországra, Európára, akár Pécsre is. Magyarországon a Pécsi Egyetemen van az egyetlen Afrika Kutatóközpont. Minden olyan ismeret, amely Afrikával, afrikai államokkal, politikával, gazdasággal, kultúrával foglalkozik, felértékelődik a migráció, a menekültügy kapcsán, hiszen még nem látható a megoldás ezen a téren, mondja Bódis József, a Pécsi Tudomány Egyetem rektora. Ezért minden ilyen típusú tudományos konferencia, amihez természetesen kulturális események is társulnak, nagy jelentőségű, mert olyan információk tudnak felszínre kerülni, amelyeket aztán lehet, hogy a napi gyakorlatban is lehet használni. Az előadások és a kapcsolódó kulturális programok során az érdeklődők megismerkedhetnek az afrotánccal, valamint nyugat-afrikai tánc és dobsót tekinthetnek meg ingyen. A program sorozata a PTE 650 éves jubileumi rendezvény sorozatának része. A Nemzeti Adó- és Vámhivatal közleményben hívta fel a figyelmet a diákok munkavállalásának adózási és járulékfizetési körülményeire. Fontos, hogy a nyári munkát vállaló diákok a foglalkoztatás és a közteherviselés szempontjából felnőttnek számítanak. Emiatt bejelentésükre, adózásukra a diákszövetkezeten keresztül vállalt munka kivételével ugyanolyan szabályok vonatkoznak, mint más munkavállalók esetében, írják. A diákok szülői engedéllyel 16 éves koruktól dolgozhatnak iskola mellett is, de szünidőben a 15 éves tanulók is vállalhatnak munkát, ha általános iskolába, szakiskolába vagy középiskolába járnak. A munkavállaláshoz adóazonosítójára van szükség, amit a NAV-nál kell igényelni. Eddig 2077 aláírás gyűlt össze a csontvári képek Pécsett tartása érdekében. Egy hónappal ezelőtt indította el kampányát az Összefogás Pécsért Egyesület és a Civilek a Meccsekért Mozgalom. A gyűjtést egy Lázár Jánosnak írt petícióval kezdték meg májusban. Aknai Tamás pécsi művészettörténész professzor, a csontvári életmű egykori gondozója írta azt a petíciót, mellyel a Civilek akciója kezdődött annak érdekében, hogy a csontvári életmű Pécsett maradjon. A petíció leghangsúlyosabb gondolata, hogy csontvári életművének darabjai összetartoznak, megbonthatatlan egészet alkotva. Csontvári képeknek a megléte a város számára létfontosságú, úgy gondoljuk. Jelenleg két olyan nagy érték van a városban, ami vonzerőt jelenthet. Az egyik a csontvári képek, másik pedig a pécsi kőtár, a Dom kőtárnak, a régi pécsi székesegyháznak az emlékei. Azonban a cél az nem csupán az, hogy a képeket itt tartsuk, hiszen Csontvárinak az volt a kérése, az volt az álma, hogy egyben legyen bemutatva az ő életműve. A csontvári képek lehetséges újbóli elszállítása ellen tiltakozva aláírásgyűjtésbe fogtak a Civilek májusban, melynek célja az, hogy bemutassák, a pécsiek nem értenek egyet Lázár János döntésével, sem azzal, hogy a vidéki értékeket Budapest vízfejként magához szippantja. Június 9-éig 2077 aláírás gyűlt össze. Tovább gyűjtjük, ez a kezdet, tehát ez az első lépés, hiszen most lesz június 30-án az építészpályázatnak az eredményhirdetése,
de hát azzal még nem dől el a képek sorsa, azzal még nem lesz egyből döntés, hanem a pécsiek megindultak megmenteni a csontvári képeket. Mint ismeretes, Lázár János tavaly év végén említette meg, hogy ötletpályázatot írnak ki egy csontvári múzeumra. Ez azt is jelenti, hogy nem csak Pécset lenne ilyen művészeti intézmény, hanem az ország egy másik pontján is. Az ötletpályázattal kapcsolatban Páva Zsolt Pécs polgármestere korábban azt nyilatkozta, hogy a csontvári múzeum kiemelt fontosságú ügy a város számára, hiszen a pécsi tárlat több mint 40 éve látogatható. Mindent megteszünk azért, hogy ez a jövőben is így legyen, fogalmazott a városvezető. A nyári időszakban mintegy 20-25%-kal esik vissza a közösségi közlekedést igénybevevők száma. A Biocom Nonprofit Kft. Törekszik arra, hogy a csökkenő utasszám által generált menetrendi változások a lehető legjobban igazodjanak azok igényeihez, akik a nyári időszakban is a buszokat választják utazásukhoz, mondta Pék Patrik, a Biocom Nonprofit Kft. Mobilitási központjának menetrendi és vonalhálózati referense a nyári menetrend életbe lépésével kapcsolatban. Híreink még egyszer, egy-egy mondatban. Több mint 150 programmal várják az érdeklődőket, elkezdődött az idei POSZT. Afrika konferencia az egyetemen, afrotánc és dobsó is lesz. A pécsiek a városban szeretnék tartani a csontvári képeket, eddig 2077 aláírást gyűjtöttek össze. Önök a Pécs TV híradóját látták, kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!